Na gyerekek, új nap van. Ma megyünk a Nordkapra, de előtte eszünk, ez valami vaníliás cucc, az valami baguette, kávé és az a reggeli. Na oda megyünk gyerekek, oda. Nordkapra. Mert hogy máma, elérjük az úti célunkat, hogy miért is indultunk ezen a hosszú úton. Kicsit szürreális már, hogy... Na de menjünk! Helyzet a következő, itt vagyunk Áltában. Mindjárt beszélek itt dolgokról, de az úti célunk a Nordkap, elaszte! Végre elérjük az úti célunkat, négyük engedjük át, mert aztán mi rendesek vagyunk. Nényúnak le fog esni a tatyója. Na menjünk! Destination Nordkap! Woohoo! Na, azt itt megállunk 70-nel, mert ennyi a plafon. Én nem tudom, hogy mitől, vagy hogy miért nem, de nem fogunk már ma esőt kapni, tiszta lesz az égbolt. Aztán ezt írta az időjárás, ki tudja mi lesz, remélem be is válik, de hogy itt látjátok, itt nem nagyon van beborulva. A Nordkapig még van egy 240 km. Megtankoltuk a gépet, leadtuk a szálláson a kulcsot, reggeliztünk, és most megyünk is az úti célunk felé. Nem öltöztem be, mert azt gondoltam, kemény gyerek vagyok, de most, ahogy elindultunk, ez a hideg megcsapott, és úgy érzem, hogy ennek nem lesz jó vége. Na de majd egy kicsit arra megállunk, mert ne húzzuk itt az időt, hogy non-stop állunk, megyünk. De mekkora eszem van nekem is. A leghidegebb pontjára megyünk egész Európának, aztán én meg itt az utolsó fél 100 méterbe fogom, azt nem öltözök be, hát azt mire kell azt. Na, meséljek nektek dolgokat. Tegnap nem tudtam nagyon sok anyagot felvenni, mert probléma merült fel a motornak a töltésével, méghozzá ezzel az USB-vel, csak nem kell rosszra gondolni. A motornak a töltése nagyon jó, csak ez az USB nyavaja nem töltött rendesen. Ezért nem tudtam feltölteni az aksikat, ami a kamerához kell. Ugyanúgy a telefonom is lemerült, úgy áram nélkül maradtam úgy 100%-osan. Mondtam, jó van, na majd itten Álta előtt az egyik benzinkútba vettem ezt. Aztán mostan ezzel meglátjuk, hogy működik. A szállásnál szétszedtem a motort. Hát nem hiszem, hogy más problémája legyen. Én először azt hittem, hogy a biztosíték kiment, és néztem, hogy mégis ez minek a következménye, de a biztosítéknak semmi baja nincsen. Na, és a probléma az, hogy tölt, de nem eleget. Úgyhogy itt most mi jobbra térünk. Mert mi jobbra térünk. Na, mit kell annyit mindent kérdezni, nem kell kiabálni, mi jobbra fogunk térni, az kész, el kell fogadni, azt arra megyünk. És itt megyünk át az Alta folyón, ha minden igaz. És ott volt a szállásunk, ott jobb oldalt. Na, a lényeg. Itt is van jávorszarvas veszély, meg mindenféle szarvas, itt hasítanak jobbra-balra. És ennek következtében nagyon nem tudtam felvenni sok mindent, mert nem volt aksi a kamerában. Úgyhogy van. Úgyhogy meglátjuk máma, hogy tölt ez a cuccos. Már a szánt kilométerek, amúgy a tegnapi nap elég hosszú volt, mert ez egy olyan 7 óra 25 perces motorozás volt Mapsen. Azt még kibővítettük egy 3 órával, aztán elindultunk olyan 9 környékén reggel, és délután hát 8-ra értünk a szálláshoz. De azért már kezdjük érezni ezt a kimerültségi állapotot.
Na, de sajnos ez a túra ezzel jár, tehát hogyha kitérsz magadnak valamilyen nagyobb dolgot, hát előbb-utóbb ez bekövetkezik, ez a mély pont, ami nekünk tegnap előtt volt. Nem is tegnap előtt, hanem 2 nappal ezelőtt. Na, csak át kell valahogy vészelni, aztán alkalmazkodni kell. És most tartunk így a Nordkap fele. Mivel elhaladtunk az északi sarkkör felett, tegnap úgy éjszaka nem nagyon volt, tehát hogy sötétedés az úgy nincs. Olyan szürkülődés van, de ennyi. Egész éjszaka kivész, az világosság. Na de semmi baj, mert hoztam olyan maszkot, amit ráteszel a szemedre, azt akkor sötét. Ja, mint a lovaknál a szemellenzők, csak ez az egész szemedre van rakva. És ezzel egész jól lehet nyomatni az alvás kategóriát. Hát a szállásunk nem volt valami luximenci. Hát talán azt hiszem, hogy ez volt a legrosszabb szállásunk, amióta elindultunk valószínűleg. Aztán még a néni ottan a recepción még kötekedett is velem egy kicsit, mikor megérkeztünk. Mert hogy a szállást még márciusban foglaltam le. És azt mondja, hogy 1500, vagy nagyon sok 100 e-mailt küldött ki a konfirmálással kapcsolatban. Azt néztem, hogy hát mivel mi Bookingon keresztül foglaltuk, ezért néztem, hogy mi közöm van én nekem ehhez. Tehát én lefoglaltam. Na, a bocik az úton. Jó, megijesztetted őket. Na jó volt. Na csak túlmentünk. És mivel itt Alta mellett vagyunk, ilyen szerpentines részeken megyünk át, ami nagyon jó lesz szerintem. Az út is engedi. Na, úgyhogy van itt emelkedő bátyja. Na, de visszajött így a kedvünk is ezzel a motorozáshoz, de már megyünk a Nordkapra, az úgy hihetetlen, hogy már itt vagyunk. Hihetetlen, még nem vagyunk ott amúgy. És már ennyi ideje mind motorozunk, aztán itt van egy elsőbségadás kötelező tábla, de mivel ki van vágva az út, leszarom. Na, amit még nem mondtam el, hogyha ezen a vidéken jártok, itt Nordkap környékén, itt elég kevés település van, tehát hogy nagyon nagyok a távolságok a települések között, és a szállás kell, valószínűleg ilyen kempingeket fogsz találni nagy részt, amit teljesen megfelel. És elfelejtettem mondani a tankolással, például a tegnap nagyon megjártuk, mert Alta fele még Svédországban, még nem jöttünk át Finnországba, megálltunk tankolni, mert hogy egy 50 km tudtam volna menni, és nem tudtunk tankolni. Tehát, hogy akármilyen bankkártyával próbáltunk a tankolást, nem működött egyik se. Decline-oltam, mindegy, hogy pénz volt rajta, mindegy, hogy milyen bankkártya volt, se Revolut, se normális bank, semmi se. És az volt a szerencsénk, hogy megállt egy finn párocska, fiatalok voltak, valami 25 környékén, akik motoroztak, azt megálltak tankolni. No, ők tudtak tankolni, és segítettek, mármint azt mondták, hogy akkor tankoljunk, ők kifizetik, és én átutaltam nekik az összeget. Így tudtunk tankolni amúgy, hogy ez is mekkora szerencse amúgy, hogy a semmi kellős közepén, de tényleg a semmi kellős közepén, hogy na, ilyesmik történnek, ez úgy valahogy egy kicsit valahogy a sorskeze is benne lehet, vagy én nem tudom. Belegondolva egy kicsit ebbe az egészben, nagyon sokszor ezen az úton megtörtént az, hogy ilyen random, véletlenszerű
dolgoknak a következtében tudtunk előre haladni, mert valahogy valamiért akkor pont az történt, aminek meg kell történnie, ami amúgy alapjáraton nem is tudod betervezni, nem tudsz vele semmi se csinálni, nem tudom, egy kicsit olyan sors, mint hogyha benne lenne. Én hiszek ebbe a dologba egy kicsit. Lehet, hogy jókor vagyok, jó helyen, nem tudom, de... Na. Vagy csak simán szerencsés vagyok, erre is lehet gondolni. Na igen, beszéltük a tegnap, hogy sarki fény meg ilyesmi. Hát azt nagyon nem lehet látni, kb. 0% esélye van, hogy lássál. Ezt inkább télen vagy olyan időben lehet látni, amikor hát van éjszaka egyáltalán. Úgyhogy ezt most nem fogjuk tudni megnézni. De azt viszont igen, hogy éjjel nappal, valamint hogy éjjel nem sötétedik be az égbolt. Megálltunk felöltözni, mert valaki, mint mondtam, bugyuta volt, azt mondta, hát az utolsó 100 méterből a leghidegebb lesz, na ott nem öltözünk be. Hajja! És pum, így letesik a kabát. Ott mennek a csávok! Mi ekkora nagy vagy. Az megjön ide. Az úgy elmegy, de az a szemben levő mit csinál? Menj előre. Ha most már lemegy. Na, zsír. Mekkora szép vagy, apám. Ez az te! Itt mi? Szerusz! Na, megálltunk egy kis lábnyújtóztatásra, még van 100 kilométerünk. Ez még vesz, az úgy jó, itt valami csöpög. A víz. Na, úgyhogy arra kell még menjünk 100 kilométert, és elérkezünk a Nordkapig. Ez az hely. Úgyhogy jelentkezünk egyenlőre, itt van Dezső is. Most, hogy egyenlőre, itt van Dezső is. És itt vagyunk a semmi közepén. Ma megint! Úgyhogy most indulunk tovább. És a következő megálló nem más, mint a Nordkap. Na lássuk, van internet. Oda megyünk. 1 óra 31, és még át fog menni
valamin. Jó, na menjünk! Azért azt meg kell mondjam, gyerekek, hogy aki ott lent kempel, ottni, annak nincs szar élete. Azért mi se panaszkodjunk. Na! Hű, menjen csákesz! Hú, csákesz, fiúk, lányok, mindenki, azaz te! Na, ennyi motorossal kevesebb a Nordcupnál. Scania! Scania! A csipké Scania! A few moments later. Fú, de itt nagyon büdös van. Fú, na ez az egyik legrosszabb alagút, amiben voltunk eddig. 1 kilométert mentünk, még csak 60. Azt a hideg minden itt. Itt szerintem most a víz alatt át fogunk menni. Csú, nem tudom nektek leírni azt a szagot, vagy az illatot, ami itt van, de autó füst eléggé durva. Meg ez a jó hideg, 5 kilométer van, még 2 hátul. Vagy 2 hátra. A GPS szerint mindjárt a víz alatt vagyunk. Csak nem köszöntél, szígyeljed meg magadat. Na, itt már annyira nincsen füst, vagy lehet már megszoktuk. 4 kilométer előre, 3 mögöttünk. Na, még 3 kilométer, 4 van mögöttünk. Nem adja magát ez a Nordcup olyan könnyen. Na, de most már megyünk felfele, ahogy látom. Emelkedőn megyünk. Még 2 kilométer előre. 5 mögöttünk. Na, 1 kilométer van még. 6 mögöttünk. Csak ezek biciklisek voltak. Láttam a fényt az alagút végén, tessék! Ez az te! És kezd melegedni is a hőmérséklet, ami amúgy megint jó. Jaj, de jó meleg van itt. Oh! Na, hát kigyüttünk. Megálltunk tankolni, mert szomjas a gép. Pont a Nordcup előtt törülünk, hogy találtunk valamit. Na lássuk, hogy működik itt valami. Azt mondja, te hányas pompa vagy? 1. Bejfinkel. 1-es pompa. Ennyi. És hordogál a benzin. Amúgy ez úgy lehet kihúztuk volna vissza. De jobb tankolni, mint megijedni. Úgyhogy inkább most tankoljunk, mint később megijedjünk, azt az út közepén maradjunk. Na jó. Most már tényleg a Nordcup az utolsó. Megállunk. A töltődbe vált, tölti az aksikat is, tölti a telefont is. Minden szipi szuper.
Very super. Jó, hát itt van a víz. Na, itt lefordulunk balra, 13 kilométer. Már ráfordulunk a célegyenesre. Ahhoz, hogy ez összejöjjön, kell egy hülye ötlet, amiből valaki lát valami realitást. Kell valaki más is lásson benne realitást. Nagyon fontos, hogy kivel mész erre az útra. Nagyon fontos az, hogy mivel mész erre az útra, és mennyire vállalod be. És én ilyen szinten szerencsésnek érezhetem magamat, mert mindenki támogatott. Menjek, csináljam, próbáljam meg. Innen is szeretném megköszönni mindenkinek a sok támogatást. Bíztatást. És szeretném megköszönni a páromnak, aki támogatott ebbe a projektbe. Otthon a háttérből ő is szorgosan munkálkodott a videókon. Ezt én innen is köszönöm neki. Köszönjük a MyMoto-nak, meg a csapatjának, hogy felkészítették ezeket a képeket, hogy biztonságosan tudtunk eljönni ide a világ végére. És köszönjük nektek, hogy végig követtetek minket és néztétek az utunkat. És mindig hihetetlen, hogy itt vagyunk. De oda megyünk. Na, az a helyzet, hogy szél ment a sisakba, úgyhogy egy kicsit szipogok tőle. Na, de nagyon sok mindenen jöttünk keresztül, hogy ez összejöjjön. Már az utunkon is. Mentünk esőbe, mentünk hidegbe, mentünk tűzőmelegbe, kaptunk napszúrást, de ez se tántorított el minket, és végül is csak elérjük, remélem. Még van 5 perc. Azt a gömböt. Na, köszönjük mindenkinek még egyszer. Köszönjük, Jonusz, neked az olajfilter leszedőt is. Anélkül nagyon nagy szarba lettünk volna. Köszönjük az információkat, mindenféleképpen mindenkinek köszönünk mindent. És köszönjük, hogy néztetek, és néztek most minket. És most már látszik, hogy hova megyünk. Úgy oda. Tickets to the North Cape Hall. Ja, hát az nekem nem kell. Vagy oda be akarunk menni. Na, hát ennyi. Na, várjál, megkérdem itt el. Hello!
May I ask for parking? It's free. Ah, all right. Thanks. Aha. Na, kaptunk egy ilyen tiketet, amit mindjárt elveszítek. Na, ezt valahol el kéne rakni. Így. Mielőtt elveszítjük. Nézzem, milyen jó helyet találtam. Figyelj ide! Meg vagyunk, megcsináltuk ezt a hülyeséget. Hát ez kemény hely. Na, nézzünk körbe már, ha itt vagyunk. Én a mondója vagyok. Megérkeztünk, itt vagyunk. Ott kapnál. És így néz ki. Ott tengőr. Gyerekek, ez nagyon szép itt fenn. És oda menjünk oda a gömbhöz. Megyünk oda az ominózus pont. Ez a mindenkinek publikus pontja. Csak annyit akartam mondani, hogy amatőrokat itt nem lehet behozni már. Itt a luxusnak vége. Be lehet jönni. És ott van végül is a legészaki pontja Európának. Itt vagyunk a legészaki pontján Európának. És Norvégiának is persze. Veszkáp mondjuk csak Norvégiának volt a legnyugati pontja. De az is gyönyörű volt ránézni a tengerre, de ez azért, na, ez vagányabb. De megyünk, lesétálunk oda, és lássuk, hogy ott milyen. Itt van ez az ominózus épület. Itt vagyunk. Bizonyíték, hogy itt vagyunk. Na, és hogyha kijövünk ide a végére, így néz ki. Láttatok már ilyen szép gyönyörű semmit? Na. Itt vagyunk. Innen már csak a tenger. És ennyi. Semmi nincs. Északabbra Európától. Ott még van egy kis száraz föld, de úgy arra már semmi nincs. És amúgy a vízen vannak hajók, amik nem is olyan pici hajók, de nagyon-nagyon hongyányinak tűnnek innen. És gondolom nem 2 centire vannak tőlünk. És itt van ez az ominózus monstrum, ami szimbolizálja, hogy igenis itt vagyunk a legészaki pontján Norvégiának. És hogyha egy kicsit ide lépünk, kimegyünk ide a szélére, itt még több a víz. Én nem tudom, hogy van ilyen szerencsénk. A szél se fúj, nagyon minimális, be sincs borulva, gyönyörű időnk van. Ez elképesztően hihetetlen. Na, ilyenkor érzem magam kicsit szerencsésnek. Igen, itt vagyok. Én is itt vagyok. Nem csak összevágott AI kép, tényleg itt vagyunk. Mutatom. Mi mindig itt vagyunk. Na, ne gondoljátok azt, hogy egyedül vagyok, Dezső is itt van. Mind a ketten eljöttünk. Nem hagytuk egymást sehol. Na, itt van egy. És nem figyelt. Ő most social médiáskodik. Nagyon helyes. Na.
Ez egy gyönyörű hely amúgy, ajánlom mindenkinek, jöjjön el, nézze meg. És hogyha szerencséje is van és ilyen időt kap, hát igen, azért ez gyönyörű. Na szóval itt vagyunk egy emlékműnél, ami így néz ki. Van itt 7 érme, és ha itt jobbra nézzünk, itt van egy szobor az anyával, méghozzá az a neve anya és a gyermekei. Mert 1988-ban itt a világ 7 pontjáról egy hétig itt volt 7 gyerek, akik már itt töltöttek el egy hetet, és gyerekek csináltak ilyen domborműveket. Ezek a domborművek jelennek meg ezeken az érméken, és ez szimbolizálja úgymond a békét, és a békének egy szimbóluma az anya a 7 gyermekkel. Ez volt a Nordkapp, gyerekek, öltözünk be, és következik az utunknak a második fele, amit úgy hívnak, hogy hazaménk. Mondjuk szomorú itt hagyni ezt a tájat, mert nagyon szép, és aki megteheti, tényleg üljön fel a motorra és jöjjön el ide, mert maga az élmény, amit ez a táj ad, de még a táj az egy dolog, de az út egész idáig az elképzelhetetlenül gyönyörű. Úgyhogy ha tudjátok, gyertek el, van rá időtök, üljetek fel arra a motorra, mert tényleg nem számít, hogy mi van. Mint láthatjátok, ez a vulkán is eljött idáig. Körülnéztek, csak ilyen gélyesek vannak, meg minden. No, meg tudja ez is mondhatni a kis gélyesnek, hogy hey, gurul a fél. Dezső most megyen meg, bekeríti őket a vadász. Itt van egy rénszarvas, aznak piros a nyakörve, ez azt jelenti, ez egy picike. Ez mit csürke? Ott vannak a nagyobbak. Ott vannak a még nagyobbak. És ott is vannak. Itt vannak kint az északi pontján egész Európának, ők eszik a füvet. Nekik ez így vagány. De kis szelídek szegények, szóval. És akkor most kezdődik az utunknak a második fele. Homecoming, így hívják, homecoming, mert megyünk haza. Most egyszer valamikor csak hazaérünk. Úgyhogy itt kezdődik az út első fele. Találjuk meg a szállásunkat estére. Na, ezzel a szállással volt viszont egy kis gubasz, vagy gebasz, mikor egy pár héttel ezelőtt. Mert hogy ezt is március 1-én foglaltuk, ki is fizettük előleggel mindennel, és vagy 2-3 hete mielőtt elindultunk volna erre a kalandra, kaptam egy e-mailt, meg WhatsAppon rám írt, és már innen furcsa volt az egész, mert egy Fülöp-szigeteki telefonszámról írtak, hogy a foglalásom, hogy megmaradjon, kéne 200 eurót küldjek még át nekik, és küldtek egy linket, és ennek olyan spam szaga volt így alapjáraton, de kíváncsi voltam, hogy mégis hogyan hackelték meg a weboldalt, úgyhogy rámentem, mert hogy én nem menjek rá, mert tudom, hogy nem szabad, de el van, és egész magányul megcsinálták a weboldalt, hogy úgy tűnjön, mintha tényleg ez a szállás küldött volna valamit. Majd rájuk írtam személyesen a szállásra, hogy akkor mégis mi van, és mondták, hogy igen, valószínűleg spam, de menjünk nyugodtan, mert hogy le van foglalva, ki van fizetve, minden zsír. Na, úgyhogy most kíváncsi vagyok, mi lesz,
Google értékelések alapján ez eléggé gányhely lesz, de lehet hol aludni, és ennél több egyelőre nem számít. Megálltunk itten egy kicsit, mert hogy én bemegyek a vízbe. Vannak még emberek, akik itt vannak? Érdekes szaga van, meg kell, hogy hagyni. Én addig nem mehettek el innen, ameddig a lábamat bele nem raktam a vízbe. Ez most ilyen motoros módú lesz, de már benne van. Valami hideg a víz? Az nem is kérdés, testvér, milyen hideg. De ott láttam egy rákot. Kicsi rákot. Na. Ez jó volt. Azért vagyok ilyen nagy bátor, hogy vízhatlan minden. Na, de beletettem a lábom a vízbe, ha még szimbolikusan is. Ja. Úgyhogy benne voltunk a tengerbe, és bémásztunk, még hogyha így is, de béva másza. A few moments later. Hát itt vannak a rodik már megint. Nem menj közel hozzájuk azért, mert... Jó. Megjöttünk, ez a kis kabinunk, minimalista, rettenetesen, fürdő az úgy ott van, kódos, és ha benéztek, na, van 2 szívecskés ágyunk, és hát úgy ennyi, meg ilyen őskori kövületek. De, nekünk tetszik, ez van, aludni tökéletes. Az ablakot kinyitottuk, mert egy kicsit dohos van, de egy éjszakát simán belefér. No, máma megjártuk a Nordkapot, most már úton vagyunk hazafele. Ma még Norvégiában alszunk, de holnap már Finnországnak egy részén. Holnapi útunk nagyon rövid lesz, de nem tartalommentes, szóval tartsatok velünk, és találkozunk a következő videóban. Hellóztok!